Elég jó untad, hogy pofázol a hátsó sorban. Untad, hogy csak ott pofázol a hátsó sorban. Untad, hogy a saját humorérzéketlenségedre azt hiszed, az az én érzéketlenségem. Untad az egész szexualitásról kialakított mai kép. Unom az anát, a milfet, a gilfet, a cilfet, a bukkakét. Untat az izompóló, untat a tanga, untat a szószparkból Kenny magyar hangja. Untat, hogy ez olyan, mint a... nem hasonlít. Felejtsed el. Untat, hogy nem jössz le szlemekre, mert drága a jegy. Nem elég underground, elmainstreamesedett. Szájbarágos, bulváros, trágár szövegek. Te is vagy képes vagy megformálni a véleményedet. Mert néha az az ember érzése, hogy a haveroknak csinálnak egy versenyt, amit aztán meg is nyerhetnek. Untat, hogy az összefogás a kormányváltásért mindössze annyit tett, hogy erre változtatott nevet. Untat a rezsicsökkentés. Figyelj, nálunk nem lehet szabályozni a fűtést. Csak a Szentendrein van 4 darab ugyanilyen 15 emeletes. Figyelj, az 600 lakás, hallod? Mi lenne, ha nem a rezsit csökkentenétek, hanem felbasználtok egy szabályozót a radiátorokra? Untat, hogy Jókai Anna előbb kapott Kossuth nagydíjat, mint Eszterházi Péter, vagy Fodor Ákos, Kemény István, vagy Cserna Szabó András. Untat, hogy annyiszor lett másorva a magyarságtudat lemez, meg kartosítva scratcheléssel, hogy a Magnum mindig beakad azután, hogy áld meg Isten a magyart, ha küzd ellenséggel. Untat, hogy nem láttad a fásítól a zsülikket. Várjál, álljunk le, mert pont, hogy le. Untat, hogy a szó vicceit még egy ilyen szemmiség, vagy szemtelen is perkálhatják anyádék a szemmisét. Mi van veled abba, ha rádomat a kokárda, meguntad az arcodat így 3D-be kokámba. Untat, hogy lusta vagy, csak sírni tudsz, hát jó veled. Untat, hogy szarkupacként adod itt a hórebet. Értem én, hogy harag meg méreg könnyeg, de hozzá már inkább egy kiló csótány mérge. Nem jár másnak nagy fel, csak a Molnár P-nek. Csak a Molnár P-nek. Csak a Molnár P-nek. Untat a mutyi, meg hogy egyetlen a Fidesz-szel. Untat, hogy te is ezt csinálod, csak kevesebb eszközzel. Untat, hogy általában még csak nem is magamtól úgy azok a szembeszélnek. Untat, hogy magyar vagyok, azaz, hogy deriválni tudok, de nyelveket nem beszélek. Untat, hogy rögtön rohansz fogorvoshoz, ha fáj a fogad, de ha depressziós vagy, Isten ments, hogy valaha pszichológust fogadj. És untat már minden turbóliberális, a sztereotípja nem egyenlő negatív előítélet. Nem szeretném megismerni azt a 21%-ot, hogy az X-elésnél vajon melyik mit érzett. Untat a fájdalmat, hogy még mindig nincs kanonizálva a szlem. Haver, téged kikanonizált? Az elit irodalmi réteg? Akkor örülj neki, te nyugat utóhullám! De a nekem is tök régi szavakkal fáj az élet. Mutat a kultúrszlopság, hogy akkor jó a színház, ha rajtad estei öltöny. Az opera, ha a külföldi sikolyok kibogozhatatlanok a szövegkönyvön. A művészfilm, ha vontatott, és egyáltalán semmi értelme. A kiállítás, ha bemagoltad, hogy a festőt melyik vonásnál vajon mi érhette. Figyelj! Köszönöm, hogy tolerálod zsidóságot. Cukorfalat vagy, hogy nem cigányozol. De várjál már! Én horkolok, az zavar! Várjál már, akkor most utálsz! Meg cigizek is. Csomószor hadarok. Ja, és nem veszek Istenbe. Legalábbis nem a tiédben. Egyébként meg vidék is vagyok, 2 éve még rohadtul. Nem tudtam, melyik az a Calvin tér. Én meg pesti. Elnézést, néha még összekeverem a kocát az ártánnyal. Akkor ezekkel mi van? Tolerálod? Toleráns vagy? De várjál már, akkor a hajléktalanokat sem csak a Facebookon tolerálod, mikor a kormányt lehet beleszívni, igaz? Untat, hogy a legkisebb állatokat mindig a legnagyobb állatok gondozzák. Untat, hogy az első szlemeket mindig alul pontozzák. Untat, hogy unom. Tényleg elfáradtam már az unalomban. Untat. Untat, hogy mindezt magára vette, aki itt van. De a legjobban az untat, hogy mindezt csak az vette magára, aki itt van.